Sziasztok, Peti vagyok innen Rómából, és ez a videó most egy elég furcsa videó lesz, de gyakorlatilag szigetüzemesekhez is, illetve akik gondolkodnak rajta, azokhoz is szólok, inkább ilyen elgondolkodtatónak szánnám. Ezek azért csinálom meg, most nem ezt akartam csinálni, mert ma történtek olyan események, amelyeket most úgy gondoltam, hogy megosztok veletek. Minden, amit én csinálok, az úgy néz ki, hogy ne kerüljön semmibe. Ezért gyakorlatilag mostanában ugye 2022. április 3-a van, most veszem fel ezt a videót, és arról van szó, hogy a múltkor, körülbelül egy hete beszéltem egy Magyarországon élő hölgyel, akivel hát nem vitába keveredtem, hanem ő elmondta az én álláspontom, és én elmondtam az enyémet, és ő nagyon nem értette, aztán a végére megértette. Amikor ugye ő elmondta, hogy mekkora nagy problémákat jelent, ugye, hogyha Magyarországon nem lenne rezsicsökkentés, hogy megy föl a termékek ára, hogy mekkora az élelmiszer ár, ingadozások fölfelé persze, hogy az üzemanyagárak bla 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 bla, hogy minden egyre drágább, ugye a fizetések meg nagyjából ugyanott stagnálnak, persze némi emelkedés van, de hát összességében véve visszafelé halad a fizetés is, amit meg tudsz érte venni. És én erre elmondtam neki a rezsinél például, hogy nem nagyon érdekel se a rezsicsökkentés, se a mindenféle rezsis hülyeségek, hogy villanyszámla, meg vízdi, főleg, meg gázszámla, meg fűtés. És akkor ő megkérdezte, hogy miért, és én mondtam, hogy azért, mert nekem nulla. Tehát például a villanyszámlám nulla. Immáron most már több mint 10 éve, de az a lényeg, hogy itt Rómában 8 éve vagyok, én még soha egy centet nem fizettem villanyszámlát. Mert nem kell, mert én magamnak termelem az áramot szigetüzemű napelemrendszerrel. Úgyhogy nekem a rezsim ilyen téren nulla. A nullát meg nem tudod hova csökkenteni. És nem függök senkitől. És persze igen, néha ugye nekem is, nem tudom, mondjuk 2 éve ment ki az utolsó izzóm, de teljesen mindegy. Tehát, hogyha kimegy egy izzóm, akkor cserélni kell. Igen, persze néha föl kell menni a tetőre, és egy, mit tudom én, egy darab rongyal, vagy vízeszivacsal letörölni a koszt a napelemről, de nekem ez így van megélve, nekem ez benne van az életemben, tehát én ezt így élem, hogy nekem nem kell vízdíjat fizetnem, mert esővízgyűjtő rendszerem van, és hosszú évek folyamata során tapasztaltam ki azt, hogy hogyan kell gyűjteni a vizet, hogyan kell azt felhasználni, és hogyan teszem át egyik tartályból a másikba, bla bla bla, ezt majd videókban meg fogom mutatni, különösen nagyon sok kérdést kapok a kerti öntözésről, illetve szivattyús átemelésekről mennyi áram kell hozzá, és ezeket bizony-bizony ott kísérleteztem ki. És akkor elérkezünk oda, hogy élelmiszer, és akkor élelmiszer is úgy van velem, hogy nagyon-nagyon kevés élelmiszert kell vennem, mert a legtöbbét én magamnak megtermelem, de ez a megtermelés is, ugye nekem nincs furt kutam, tehát én annyi esővizet gyűjtök, amennyire szükségünk van. Többre lenne sokkal szükségünk, legalább a 3-szorosára, de jelenleg most ez van. Csirkéket, nyulakat tartok, kacsákat tartok, kakas, és még szeretnék hozzá kecskét, malacot, és amit mondtam a másik videómban, hogy szeretnék legalább egy olyan 200 tojócsirkét szeretnék, de hát az annyit jelent, hogy 300 kell. Tehát több száz. De míg ez megtörténik, ezért visszatérek az esővízgyűjtőrendszerre, például nekem úgy működik, mint az akkumulátor a napelemben. Ha kevés eső esik, mondjuk egy októbertől márciusig, februárig, márciusig időszakban, akkor kevés dolgot tudok vetni. Ilyenkor például, mint ebben az évben is, nem fogok tudni vetni kukoricát. Most a kukorica vetésről nem azt értem, hogy nem lesz mondjuk 2-3 cső kukoricám, amit meg tudok enni itt a lányommal. Azt értem, hogy nem lesz kukorica földem. Tehát nem lesz mondjuk, nem tudom, mondjuk egy 3-4 ezer négyzetméter nem lesz bevetve kukoricával. Tehát nem lesz, mert azt locsolni kell, az nekem egy vízigényes. Tehát ezen a területen itt én jelen pillanatban most már 6. év azzal küszködök, hogy egyszer már tényleg vetnék úgy kukoricát, de nem tudom locsolni. És itt jutok el az élelmiszerhez is. Állatot is annyit tartok, amennyit tudok etetni. És az etetés is úgy működik nálam, hogy a csirkék, a kacsák és a nyulak is jelen pillanatban így úgy élünk, hogy amennyi élelmiszert én nekik össze tudok szedni. Nekem annyi állatom van. Egyértelműen föl kell készülnöm olyan dolgokra, hogy ha több állatom lesz, akkor előtte kell fölkészülnöm arra, hogy azok bizony többet fognak enni. Most például született kisnyuszim, folyamatosan születnek, elvileg ma is fog.
most azt hiszem 28-30 kisnyőszín van, ezek egy hónap múlva már akkora étvágyuk lesz, hogy ezek már ugyanazt fogják enni. 28 kisnyuszi, az körülbelül meg tud ugyanannyit tenni, mint mondjuk 10 felnőtt. Tehát nekem annyival többre kell készülnöm. Tehát jó dolog a szaporítás, meg jó dolog, hogy van, de hát azoknak enni kell tudni adni. Meginni. Az mondjuk megvan. De, és akkor most jön el a problémám, hogy szeretnék kismalacot is, illetve szeretnék, a malacosok tudják egyébként, akik malacot tartanak, de hát malacot is, illetve kecskét is szeretnék. És hát ehhez élelmiszer kell, úgyhogy én ezt is úgy szedem össze, hogy gyakorlatilag a kidobott élelmiszereket. Több éve most már, hogy egy zöldségeshez megyek a kidobott zöldségért, ami ugye ő nem eladható most. Ez nem azt jelenti, hogy rohadt meg romlott izéket adok neki, hanem egyszerűen vannak olyan kisméretű almák, amelyeket hát nem szívesen vesz meg az ember, mert hát ilyen kis gírnyó, azokat külön vödörbe rakja, és akkor az ott félre van nekem rakva, vagy egy kicsit nyomottak a dolgok, vagy valami, de teljesen ehető lenne még. Van, ami ugye már emberi fogyasztása úgymond nem alkalmas, de egyébként körülbelül 90%-ban alkalmas emberi fogyasztásra is, csak éppenséggel valamilyen esztétikai hibája van. De mivel, itt érkezek el oda, de mivel gondoltam, hogy szeretnék még állatokat, meg több lábon állni, ezért úgy gondoltam, hogy kell más dolog is. És egyszer álltam egy buszmegállóban, ami egy szupermarket hátulja volt a túloldalon, és beláttam az udvarba, hol láttam, hogy mennyi-mennyi kukájuk van, külön csak a zöldség hulladékoknak, amiket ők ki. Hát a salátának leszedik a külső leveleit, amik már nem olyan szépek, és akkor csak úgy a gyönyörű szépet rakják ki, és akkor ezt a sok-sok leszedett levelet beteszik, ebből külön van nekik naponta 2-3 kuka, és akkor én azt úgy gondoltam, hogy oda megyek, megkérdezem, és hogy elhozhatom-e a nyulaknak, ez a problémám is megoldódna. Aztán láttam, hogy nagyon-nagyon sok van, gyakorlatilag háromszor annyit el tudnék hozni, mint amennyit el tudok hozni, és itt érkezek el a mai naphoz, hogy ugye most mindenhonnan azt hallom, hogy élelmiszerválság, meg mit tudom én, mi fritz, franc, meg mennyi, és akkor különösen az, hogy mostanában látom a Facebookon is ezeket a képeket, hogy úristen, mennyibe kerül a spanyol eper, meg a magyar eper, hogy valahol 8-9 ezer forintért adják az epret, stb. Úgyhogy így érkezek el ehhez, hogy ezért gondoltam, hogy most így ezt megosztom veletek, hogy kell... Hogy ez nálam hogy működik. Úgyhogy egy kicsit odafordítom a kamerát, és megmutatom nektek, hogy ma mit hoztam. Ezek kidobott termékek, gyakorlatilag amit mutatok ennek tényleg az 80-90%-a emberi fogyasztásra is alkalmas, sőt, fogok is belőle lenni, majd meglátjátok miért. Kezdjük, miket hoztam. Olaszországban vagyunk, olaszok a csirkéim, én magyar vagyok ugyan, olasz csirke mit eszik? Pizzát. Mutatom. Ide lehajtom, hogy lássátok. Itt van külön ez a zsákom. Ezt most így nem fogom nektek kiszedni, egy ekkora zsákom. Amibe így fordítom nektek, hogy lássátok. Semmi más nincs benne. Teljesen így kiszedték. Itt van benne. Pizza. Ez a zsák, hát nem tudom hány kiló lehet. Egy olyan 10 kiló, 8-10 kiló biztos van. Nézzük, milyen pizza. Hát ezek főként a tészta, főként a tésztája. Így ki is veszek egy. Hát ezek a lapát pizzák, tehát amit lapáttal csinálnak. Hogy lássátok, hogy ez nem a csontszáraz pizza. Na, tűnj le innen. Itt. És őket ezzel etetem. Oda is dobom nekik, és már mennek is enni. Ez a zsák, ez van benne, csak pizza. Van egy ilyen gurulósom is, ezzel is szoktam menni. Kinyitom a tetejét, és akkor a tetejére mutatom nektek, hogy ezt külön nem tudtam elhozni mindet, de megmutatom nektek csak, hogy lássátok. Egy szupermarketbe. Lehet látni? Ez eper. Persze van benne olyan, ami már megromlott. Egy, kettő doboz, látszik, ahova rakom? Kettő, három, ez három, négy,
5, 6, 7, ide rakom, 8, 9, 10, 11, 12, 13, hát nincs benne több, a többi a nyulaké ilyen mindenféle levél. Mennyi ez? 13-at számoltam, még már nem is tudom. Ennyi eper. Ennyi eper volt. Nem ennyi volt kidobva, ennyit tudtam elhozni most, mert meg többet nagyon nem is érdekelt. Ennek körülbelül a háromszorosa volt kidobva. Fél kilogramm eper spanyol. Ilyenből van. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, azt hiszem, 13 doboz. Az akárhogy nézem, 7,5 kiló eper. Csak a mai napon is állítom nektek, hogy most jön a szezon, minden nap lesz kidobva legalább egy 2-3 kiló, de ez most nekem is furcsa volt, hogy ilyen sok van. Kibontok nektek egy ilyen epres izét, ami fölül van. Mutatom nektek, jó? Így. Még meg sincs érve. Van közte valószínű olyan, ami a helytelen tárolás miatt egy kicsit elkezdett, az alja különösen elkezdett penészedni, meg ilyenek. Kicsit meg van nyomódva, meg ilyenek. Ennyi. Ezt így kiveszem. Mondta, keresek benne nektek. Látjátok, itt például meg van nyomódva. De ez például állatoknak teljesen jó. Vagy, amit még én fogok mostanában csinálni, szeretnék egy ilyen epres részt. Ki fogom szedni belőle a magot, el fogom ültetni, és megnézzük, hogy jön-e. Ez ugye, hogyha hibrid vagy F1-es, akkor gáz, de ezek inkább hibridek szoktak lenni, nem F1-esek. Nem is tudom, hogy rá vannak-e írva, ezt nem szokták így ráírni. De az a lényeg, hogy ez nagyszemű. Nagyszemű. Itt van, tessék, amit először mutattam nektek. Kicsit meg van nyomódva, nem egy olyan borzalmas... A videóm lényege a következő. Ezt most itt megmutattam nektek. Egyébként finom. Tényleg olyan komoly élelmiszerválság van? Tényleg nem csak az a baj, hogy valami nem stimmel. Valahogy nem jól osszuk be a dolgainkat. Valahogy túlságosan a külsőre megyünk. Hogy valami hogy néz ki. Attól az még ehető, attól az még finom. Attól arra még valahol szükség van. Biztos, hogy nem velünk van a baj, hanem azzal, hogy nem lesz elég élelmiszer. Biztos, hogy annyi élelmiszerre van szükségünk, mint amennyit elvárnánk, hogy legyen. Nagyon megszoktuk azt, hogy bemegyünk a boltba, nekem van pénzem, nekik van boltjuk, legyen kint a polcon. Miért? Mert én azt akarom. Egyébként kifizetem. De mi van akkor, ha nem tudod kifizetni? Akkor nem veszed meg. És hogyha ott van a polcon és nem veszed meg, akkor így ki kell dobni. Így. 7,5 kiló epret. Legyen 5000 forint egy kiló eper. Az mennyi? Számoljátok már ki. És ez csak a mai nap. Jó hétvégét mindenkinek. Bocs, hogy csak ezt így gondolatébresztőnek szántam. Ciao a tutti. Puszi mindenkinek.